oda. Ő repül, bassz meg. Ja, tényleg, Meg nem, ugrál! A robot leviszáll. Az ugyanaz, lebegés. Te befújod a pofát. Anyád. Menj hozzá azt a robot. Jó. Artuditot mutasd meg. Ja, az a C-3PO. Átudítom, csak gurul, bazdok, minden elátszol. Ja, igen, átudítunk. Tud repülni, mert a Lego Star Wars-ban tudott repülni. De azt látni, az átudító milyen? Az átudítós terepjáró bal. Azt mondom, H5-ös átudító. Hát miért sivatagba, 60 centis gumikkal, megy, gurul, a disznó, szűkít, hogy átudító, mit csinálsz? Átul meg így, pit. Jelentések, kurva anyád, nem érdekel. Semmi gond. Rokkolatos szállak, kurva jó. Nem volt olyan a kurva. Közben csapszolok a mikrofonnal, nem érne. És így érted, megy a Luke Skywalker, aki Skywalker, szóval ilyen... Igen, sétál, igen. Égben sétáló, érted, mert annyira be van tétve, bazd meg, hogy száll a rózsaszín felegek felett. Vajon neki? Mindenki meghalt, érted? Ja, kedvencem Darth Vader. A vödör? A vödör fejű. Nem kezd lenni a lábfestés a műsorban? Nem, annyira nem. Ezt most tényleg így próbálom szólni, hogy kicsit legyen. Nem. Ami a legjobb Darth Vaderbe? Azt képzeld el, hogy amikor fogod látni kézzelbe a földre, és itt tudod a seggedet, és beszélod a levegőt. Ilyen hangja van. Figyelj, már ezt imitálni kell, lekóstolni. Amikor itt letérdelsz, így bepucsítasz, így szétudod a segged, és benne a levegő. És így Darth Vader ilyen hangon ki. De a seggednek ilyen hangon, hogy... Ilyen. És várjál, mert amikor kiadja, de jó vissza, amikor kiadja, akkor igazából ez kell, hogy... De a seggednek milyen hangja van, azt vágod, nem? Így... Apád. Elég vicces. Jó, a legpoénabb az egészben, ismerek egy csávót, most nem mondom a nevét, mert akarom a tévében égetni. Szóval a neveség Krisztián. Lemennénk ki a beszélből levegőt, és ettől színolni a bociban elég érdekes, amikor a haverod így cső, van tüzet? Ahogy nem tudok annyira jó fingani, nem baj. Szájjal. Ja, egyébként van is egy ilyen rím Artos Csabától. Hogy bocsánat, azt, hogy ezt tüzet kértem, nem tud elvenni a büszkeségem. Ami kurvára nem tudom, hogyan ide, de az is frölgetek. Kis idő. Enikő, bazdmeg, nekem mondom, hogy az idő végtelen. Kurvára végtelen. Maradjunk majd reggelig. Nem, én elindulok. Most? Aha. Reggelig. Jó a téma. Megyünk? Nem tudok Ja. címet. Jó a Én téma. megyek. Oké. Várjál, egy utolsó poén. Ez ki ez a sapi? Na, egy utolsó point, de mindjárt lejár a cuccos. Bence Szilveszter? Oké. Ez a sapi. Aha. Enikő, figyelj, egy utolsó poén, amit gondolom vágtok. Várjál, Enikő, És figyelj. feljön lefele. Enikő, figyelj! Nem osztáljál, menj arrébb! Engem vesznek.